Budapest számomra a leggyönyörűbb város, egy ékszerdoboz, melyet az építészet gyöngyszemei díszítenek mindenfelé. A több évszázados épített örökségünk és a modern architektúra átgondoltan megtervezett épületei harmonikusan ötvöződnek egymással. Jártamban keltemben rendre ámulatba ejt a megszámlálhatatlan építészeti csoda, mely fővárosunk utcáin szembe jön velem, és melynek ismertebb és kevésbé ismert kincsei a budapesti ékszerdoboz szerves részét képezik. Ezzel a Zenés Képgalériával 24 kiváló, múltbéli és kortárs építész 31 remek műve előtt szeretnék tisztelegni. Bár az alkotók közül nem mindenki magyar, műveiket magyar megrendelők igényeire szabták, tehát beleillenek a magyar építészet nagyjai tematikájába. A Nemzeti Múzeum klasszicista stílusú épülete 1837 és 47 között épült, tervezője Pollák Mihály építész volt, alapítója gróf Széchenyi Ferenc. A neoreneszánsz stílusú Szent István bazilika építését Hildy József építész irányította, majd Ybl Miklós fejezte be. 1851 és 1905 között épült, és Budapest egyik legjelentősebb vallási épülete. A pesti Vigadó romantikus stílusú épületét Feszl Frigyes tervezte. Az építkezés 1859-ben kezdődött és 1865-ben fejeződött be. Jelenleg egy összművészeti rendezvényközpont szerepét tölti be. A neoreneszánsz Várkert bazár, amely a világörökség része, 1875 és 1883 között épült Ybl Miklós tervei alapján. 2014-ben teljesen felújították a budai várnegyed és környékének szépítésére irányuló monumentális terv részeként. A Városligeti műjégpálya eredeti neoreneszánsz stílusú csarnoka Lechner Ödön tervei alapján épült 1875-ben. Ez az épület olyan népszerű szabadidős központtá nőtte ki magát, hogy idővel kicsinek bizonyult és új csarnok emelésére volt szükség. Ez utóbbi új, neobarokk stílusban 1895-ben készült el Francsek Imre tervei alapján, aki az eredeti épület egy részét megőrizte az új épület magjaként. A Magyar Állami Operaház épülete Budapest egyik legjelentősebb 19. századi műemléke. Neoreneszánsz stílusban épült Ybl Miklós tervei alapján. Az építkezés 1875-ben kezdődött és 9 évig tartott. A budapesti Revicki utcában található Károlyi Csekonics palota 1881 és 1885 között épült Ferdinand Fellner és Hermann Helmer tervei alapján,
majd 1899-ben Meinig Artúr tervei alapján kibővítették. A csodálatos faragású lépcsősor Ték Endre műhelyében készült. A Várkert kioszk vagy Várkert palota, korábban Várkert kaszinó reneszánsz stílusú épületét Ybl Miklós tervezte, és építését 1882-ben fejezték be. Az épület 2008 óta rendezvényhelyszín, és 2018 tavaszán teljes körű felújítás után újra megnyitott Ybl Budai Kreatív Ház néven. A fővárosi Szabó Ervin könyvtár a bibliofilek neobarokk paradicsoma. Az épületet Meinig Artúr német származású, de szinte kizárólag Magyarországon tevékenykedő építész tervezte gróf Wenkheim Frigyes pesti rezidenciájának, és 1889-ben készült el. 1931 óta tölti be mai funkcióját, mint közkönyvtár. Az Országházat Budapest egyik legismertebb középületét Steinl Imre tervezte, és 1885 és 1904 között épült. Az épület historizáló stílusú, ötvözi a gótika, a reneszánsz és a barokk stílus jegyeit. A 691 helyiségből álló építmény hossza 268 méter, és ezzel a világ harmadik legnagyobb parlamentje. A Stefánia palota neobarokk épületét Meinig Artúr tervezte, és eredetileg Park Club néven úri kaszinóként szolgált. Az építkezés 1893-ban kezdődött, és 1895-ben fejeződött be. Az impozáns palota 1947 óta a Magyar Honvédség tulajdonában áll. A magyar főváros legimpozánsabb kávépalotája, a New York Kávéház 1894. október 23-án nyílt meg. Az eredetileg a New York Biztosított Társaság pesti székházaként szolgáló patinás palotát Hausmann Alajos tervezte Korb Flóris és Grieg Kálmán közreműködésével. Az Igazságügyi Palota, amely egy ideig a Néprajzi Múzeum otthona is volt, szintén Hausmann Alajos tervei alapján készült. Az építkezés 1893-ban kezdődött és 1896-ban fejeződött be. A palota eredetileg a magyar királyi kúria számára épült, és 1949-ig annak székhelyéül szolgált. A Halászbástya, Budapest egyik legismertebb műemléke, 1895 és 1902 között épült Schulek Frigyes tervei alapján. 1987 óta Budapest világörökségi helyszínei közé tartozik a Budai Várnegyed részeként. A neoromán kilátó teraszokról látható páratlan budapesti panoráma miatt a legjelentősebb idegenforgalmi látványosságok közé tartozik.
A Millenniumi emlékmű a Hősök terén, mely a mögötte fekvő Andrássy úttal együtt szintén a világörökség része, Sikedanc Albert tervei alapján készült. A teret 1896-ban építették a millenniumi ünnepségekre, és a magyarok 1000 éves történelmének állít emléket. Sikedanc Albert nevéhez kötődik a műcsarnok és a Szépművészeti Múzeum megtervezése is. A főváros és az ország egyik legismertebb temploma a budavári Nagyboldogasszony templom, vagy ahogyan leggyakrabban emlegetjük, a Mátyás templom. A ma látható neogótikus épület a több évtizedes Schulek Frigyes vezette átépítés eredményeként 1896-ban készült el. A budapesti Vajdahunyad-várat Alpár Ignác tervezte az 1896-os millenniumi ünnepségsorozatra, hogy bemutassa a magyar építészet történet 1000 évét. Az eredeti vár fából készült, de annyira népszerűvé vált, hogy 1902 és 1908 között újraépítették tartósabb anyagokból a Magyar Mezőgazdasági Múzeum céljára. Budapest legnagyobb vásárcsarnoka, a központi vásárcsarnok Petz Samu építész műegyetemi tanár tervei alapján épült 1895 és 1897 között a Ferencvárosban. Az eklektikus stílusú budai Vigadó épületét Kalina Mór és Árkai Aladár tervezte, és 1898-1899 között épült. Azóta szinte folyamatosan szolgálja a budapesti polgárok kulturális igényeit. 2007-ben kívülről, 2015-2018-ban pedig belülről újították fel a több évtizedes intenzív használatban leromlott épületet. Napjainkban termeinek nagy része a Hagyományok Házának ad otthont, valamint a Magyar Állami Népi Együttes műsorait is itt láthatjuk. A Magyar Államkincstár központjának épülete Lechner Ödön életének legkiemelkedőbb alkotása. Másfél év alatt készült el, és 1901-ben adták át. A Széchenyi Gyógyfürdő és Uszoda Budapest legnagyobb fürdőkomplexuma. A reneszánsz stílusú épület tervezője Cigler Győző építész és műegyetemi tanár volt. Építését 1909-ben Cigler halála után kezdték meg, és 1913. júniusában nyílt meg a nagyközönség előtt. Az eklektikus szecessziós stílusú budai postapalotát Sándi Gyula tervei alapján 1924 és 1926 között építették. Érdekessége, hogy itt működött az ország első körforgó személyfelvonója, a Paternoster.
A hattyúház 1998-ban került felavatásra. Tervezője Nagy Ervin, aki az organikus magyar építészeti hagyományokat követve tervezte a multifunkcionális ingatlant. A Dunaparti Új Nemzeti Színház 2002. március 15-én nyitotta meg kapuit. Az épületet Csiklós Mária Ybl Miklós díjas építész tervezte. Az építkezés 2000. szeptemberében kezdődött, és rekordgyorsaságú kivitelezés eredményeként alig 16 hónap alatt készült el. A korábban Dagály Úszó Aréna néven ismert Duna Aréna szerzőtervezője Ferenc Marcell, Ybl Miklós és kétszeres Pro Architectura, valamint Prima Primissima díjas építész, a belső építész vezető tervező Szokolyai Gábor volt. Az építkezés 2015-ben kezdődött és 2017-ben fejeződött be. A sportlétesítmény hivatalos átadása 2017. február 21-én volt. Ez a komplexum szolgált a 2017-es úszóvilágbajnokság főhelyszínéül. Az MVM Dome, melyet Skardely György építész tervezett, és amely Európa legnagyobb befogadó képességű kézilabda arénája, 2 év alatt 2019 és 2021 között került kivitelezésre. A Néprajzi Múzeum új épületét 2022-ben adták át a Liget Budapest projekt keretében a Városligetben. A Ferenc Marcell és a Napur Architect által jegyzett épület aranyérmet kapott az egyik legrangosabb nemzetközi ingatlanfejlesztői díj, a FIAPSI World Prix d'Excellence díjátadó gáláján. A Magyar Zeneháza szintén a Városligetben épült, a Liget Budapest projekt részeként. Az épületet a japán Suu Fujimoto tervezte, aki természetközeli, áttetsző üvegépítményt szánt a liget fái közé. A nagyközönség számára 2022. januárjában nyitotta meg a kapuit. A Nemzeti Atlétikai Központ kivitelezése Ferenc Marcell és a Napur Architect Kft. Jegyezte tervek alapján 2020-ban kezdődött és 2023-ban fejeződött be. A stadion megnyitójára 2023. június 17-én került sor, és augusztusban már itt került megrendezésre az atlétikai világbajnokság.